Lássuk, milyen körömhibákkal szembesülök én is nap mint nap a munkám során. Első a fellevegősödés. Ez több okból történhet. Ha nincs jól előkészítve a köröm, ha nincs jól portalanítva a köröm, ha nincs jó alapanyag használat, hogyha nincsenek megfelelő előkészítő folyadékok. Második általános hiba a legörbülő körmök. Ez akkor történik, hogyha nem tudja a körmös, hogyan lehet a körmök hegyét fölemelni. Tippes technikával, zselével, zselélakkal, poligéllel egyszerűen megoldható, szépen kiegyenesíthetőek. A harmadik probléma a betört körömszél. Ez is egy általános gond, akkor, amikor nincsen tartáspont, nincs C-ív ott, ahol kellene. A negyedik hiba, ha hozzáér a körmös a bőrhöz, így egy fal képződik, ahol föllevegősödhet és akadhat a szél. Az ötödik hiba a hullámos körömfelület. Ez azt jelenti, hogy a körmös nem megfelelően alakítja ki a formát, a C-ívet, hanem göröngyös marad az anyag a felületen. A hatodik hiba a túl vastag köröm. Ez akkor fordul elő, hogyha a köröm hosszához képest túl sok anyagot viszünk fel, így elveszti a természetességét, úgy fog kinézni, mint egy gombóc. Az utolsó hibánk, a hetedik pedig a félreálló körmök, vagy más néven a megszökni készülő körmök, még úgy szoktam mondani, amikor a körmös nem úgy tölti fel, hogy korrigálja a köröm hibáját, hanem jobban kihangsúlyozza azt. Ezek a körmöcskék olyanok, mintha készülnének kisonfordálni az ablakon. Elég is volt ennyi hibából, a következő videóban megnézhetitek, hogyan kell helyesen egy erősített géllakozást készíteni. Sziasztok!